Sziasztok mindenkinek! A mai videóban hosszú kóstolások lesznek, és 2 vendégség. Ha van kedvetek, akkor tartsatok velem! Sziasztok mindenkinek! Ezzel a résszel indítjuk a május elejé. Miket ettem részt? A mai reggeli egy tojásból, hát tükörtojásnak indult, de nem az lett belőle, szóval ilyen sült tojás, kenyér, zöldségek, és majd jövök vissza az ebédfotókkal. Ugye szívem? Sziasztok! Ebédre vendégségbe voltunk hívva apukámékhoz, ahol a jó idő miatt hál' Istennek kint tudtunk ebédelni, és majd mutatom is nektek, hogy mi volt a kaja, de előtte hoztam egy pár képkockát a kutyusról, illetve a cicákról. A leves az paradicsomleves volt betűtésztával. Amíg főtt a marha pörkölt, addig a gyerekek elszórakoztatták a kutyust, vagy fordítva. A marha pörkölthöz házi tojásból volt készítve nokedli, és volt mellé még uborkasaláta. Desszertként házi banános, tejszínes fagylalt volt eperöntettel. Vacsorára ilyen kis vegyes saláta volt, sült krumpli az airfryerből és grillkolbász. A másnap reggelit nem dokumentáltam, de az ebéd ugyanaz volt, ami tegnap, ugyanis küldtek a vendégségből, volt még ugye paradicsomleves, marhapörkölt, amihez volt még nokedli, de azt gondoltam, hogy nem lesz elég, úgyhogy főztem még mellé egy kis tarhonyát. Vacsorára pedig oldalas készítettem az airfryerben, amihez csináltam rist, és uborkával ettük. Szép jó reggelt mindenkinek! Sziasztok! A mai reggelink fokhagymás csirkemelsonka, sajt, jó vastagon, paprika, paradicsom, uborka. Ma nem főzök ebédet, mert még mindig maradt, amit küldtek a vendégségről. Van még pörkölt, van még nokedli is, van még paradicsomleves, és ma délelőtt útnak indulok, egy új boltba megyek, amilyen olasz élelmiszereket árusít, úgyhogy ma ott akarok egy kicsit körbenézni, úgyhogy majd jövök vissza az ebéddel, ami ugyanaz, ami tegnap. Az ebéd a tegnapi volt, vacsorára pedig, amit a hentesnél vettem, sütnivaló kolbászt sütöttem meg az airfryerben, amihez volt friss kenyér, zöldségek, uborka, ketchup, mustár, majonéz, kimivel fogyasztotta. Reggelire pedig 2 ilyen kis mini falatkát ettem. Ebédre fokhagymaleves készítettem pirított kenyérkockával, illetve töltött káposztát, amit ugye nem én töltöttem, megvettem a hentesnél, felraktam főni egy ilyen paradicsomos mártásban. Ez volt az ebéd, ezen a napon Vivike barátnője is itt ebédelt nálunk, a jó idő miatt pedig hál' Istennek kint tudtak ebédelni az udvaron.
pizza lesz, és ez a jelenet már ismerős azoknak, akik nézték a Ciao Italis videómat, ugyanis ezeket a videó részleteket ott is megosztottam veletek, és gondoltam, ide is berakom, hát ha valaki nem látta azt a videót, egy 24 órás tésztát készítettem el olasz lisztből, ezt nem is ragozom tovább, sokszor alánarráltam már ott is, nézzétek, és majd jövök vissza a következő étekkel. Kukucs, jó reggelt! Már reggel van, és a reggelin pedig a tegnapi pizza, ugyanis elég sok maradt. És egyébként anyák napja is volt, ami azt jelenti, hogy anyáik hívtak most minket át ebédre, és így fogadott minket, gyönyörű teríték az udvaron, cicák és jó idő, kell ennél több? Természetesen itt is mutatok nektek egy pár képkockát a cicákról. Hú, de fincsi ez a pörkölt, gondolta magába Gyufa, és valóban az volt, bográcsban készült sertéspörkölt, amihez ilyen roppanós, vecsési savanyúság volt, nem noszlopi vecsési, ahogy láthatjátok, rengetegféle savanyított dolog volt benne, én próbáltam úgy szedni, hogy mindenből jusson, és akkor volt még főtt krumpli a pörkölt mellé. Szia! Te vagy Sacika anyukája? Igen? Köszönjük szépen, Sacikát, ezt mindig elmondom szívem. Hát Jencike le se tagadhatná, hogy ő Sacika anyukája. Kiköpött Sacó. Desszert pedig házi Oreo torta volt, amit anyukám párja készített. Hát sziasztok mindenkinek, és szép jó reggelt kívánok! Ma hétfő van, és hát képzeljétek, tegnap, na igen, szóval hétfő van, gyerekeket elvittem iskolába, óvodába, és reggel még Marcinak még mindig volt 2 szelet pizza, azt vitt el. Tegnap Szilvi mama ide pakolta a pörköltöt, estére én már nem is vacsoráztam, de hogy ebédeltünk náluk, meg még egy fél szelet tortát megettem, aztán hazajöttem, megittam vagy 6 deciliter szörpöt, úgyhogy én nem is nagyon vacsoráztam, a gyerekek ők sem ettek, mármint Vivike se vacsorázott, Marci ő pizzát evett este is, úgyhogy itt van a rengeteg töltött káposzta, amit én szerintem most lefagyasztok, itt van a pörkölt, én azt fogok enni ebédre, még ma vacsorára bőven marad, tegnap amúgy evett belőle párom, ja, és akkor a reggelim, ilyen kis mini Szilvi mama féle pogácsák, van sajtos, meg köményes, ezt most így ebből fogok így csipegetni. Egy jó nagy pohár szőrt Marci kulacsában, mert nem tetszik neki ez a kulacs. Úgyhogy ez van, jövök vissza az ebédfotókkal majd. Ez a mai ebédem, valaki megjegyezte, hogy nagyon-nagyon sokat eszek, hát nem tudom, szóval még ezelé valaki simán bevág egy levest is, meg még desszertet is. Nekem ez elég, én ezt le is mozgom, úgyhogy ez a mai ebédem. Ma nem főztem, mert rengeteg kaja van még hétvégéről. A vacsim egy ilyen kis mini szendvics volt. Hát sziasztok, szép jó reggelt! Ma fogok inni egy pohár rostos parasztlevet, és akkor volt még így 2 ilyen kis kifli darabka, azt odaraktam, szalámi, sajt, stb. Zöldség, mert hogy ennek még van egy nagy darabja is, azt ketté vágtam. Előbb azt akartam megenni, de mondom sok is lesz, meg kitaláltam, hogy abba fogom belerakni a
még megmaradt pörköltöt ebédnél. Hogy tegnap még 2 fiú pörköltöt evett meg Vivike is vacsorára, én már nem akartam, de még mindig van. Úgyhogy ma egy ilyen, hát ilyen giroszos, kiflis, pörköltös cucc lesz savanyúsággal, már el is képzeltem, szóval kiflit kettévágom, benne lesz a pörkölt, a savanyúság, és ez lesz a mai ebéd. Aztán még van itthon egy fél szelet torta. Egy szeletet kértem anyutól, hogy pakoljon. A fele fogyott el 2 nap alatt, úgyhogy azt ma meg kell enni. Úgyhogy ennyi, ez a reggelim, az ebéddel meg majd jövök vissza ezzel a pörköltös kiflivel. Volt már ilyen a csatornán. Én nagyon-nagyon szeretem, úgy, mint Nyíregyházán a nyirosz is. És ott igen, tényleg csak a vidékiek hívják nyirosznak, mert ők ott már nem nevezik, ők girosznak nevezik, és én imádom a kiflit is giroszban, úgyhogy nekem az ilyenek bejönnek. Úgyhogy eszek, mert éhes vagyok, és jövök vissza délben majd. Na, itt vagyok az ebéddel. Volt még ez az Aldis fehér kenyér, és akkor ezt így megcsináltam, mintha kifli lenne. Megy bele a maradék pörkölt, mert nincs hozzá köret, ezt belerakom rá a zöldség, és berakom egy picit az airfryba, megpirítom. Wow! Na hát még mindig ott van ez a kis mini pörkölt, valaki mondta, hogy sokat eszek, abszolút nem eszek sokat, tehát ez még egy fél adag pörkölt sincs. És megy rá a zöldség, vágtam egy kis tavalyi újhagymát, képzeljétek, kim volt kibolytba, a gazok közt tavalyról, hát megmaradt télen, úgyhogy ezt fel is szedtem, de már érik a mostani, úgyhogy mit szólnátok egy kis kóstoláshoz? Hát azért több benne a zöldség, mint a hús. Jó, de jó. Még lehet egy kis tejfölt, még nyomok rám, hogy meglátom. El is készült, kóstoljunk akkor. Fehérben már sikeresen összekoszoltam magam. Na nézzük akkor ezt a... Hát mi ez? Ami akárminek is hívjuk, biztos jó lesz. Ez a kis zöldséges rész, ez olyan így, mint hogyha ilyen szalonnasütéses dolog lenne, de a pörkölt viszont, ugye megpirítottam ezt a kis kenyeret, nem szívta fel a szaftot a kenyér, vagy ez a kis bagett, hanem ilyen jó roppanós. Iszonyat finom, nagyon ízlik, főleg így a zöldségekkel, mert ugye először savanyúsággal akartam, de így sokkal jobb. Hát ez nekem nagyon bejön, szerintem sokkal finomabb, mint krumplival, nagyon jó. Update, egy ilyen pörköltös kifli a Mihálynapi vásárba 1800 forintba került. És ahogy mondtam nektek, még volt egy fél szelet torta, egy ilyen kis mini tányéron egy fél szelet, eleje vége nincs meg, úgyhogy ezt fogom enni oreós, anyáék csinálták házi. Ez pedig itt jól látom Vivike vacsia, és az enyém. Szép jó reggelt mindenkinek, sziasztok! Reggel elkanyarodtunk a pékséghez, Marci venni akar pizzát, mondom, akkor hozzá már nekem egy hamburgert, meg egy vajas pogit, a hamburger jó lesz ebédre, a vajas pogi reggelire. Vajas pogi nem volt, hamburger volt, Véken megérezte az illatát a kocsiba, úgyhogy óvi előtt, hát egy jó pár harapást evett belőle, és most az van, hogy ez ebédre nekem már baromi kevés lesz, úgyhogy ez lesz most a reggelim, hamburger. Viszont ebédre valamit vennem kell, mert ma nem leszek itthon, mennem a postára, glscsomag.hu, bevásárolni is, úgyhogy ez a mai reggelim, ilyen félig harapott hamburger, ebédre meg szerintem valami jó kis salátát veszek a Lidlben. Hát így néz ki, hogy láthatjátok, savanyúságos, meg ilyen retrós, igazából már benne volt minden, nekem ez így pont elég jó étvágyat. Na hát sziasztok mindenkinek! A mai ebédem a Lidl-ös tasakos paradicsomleves, amiben van tészta, 130 forint volt. Már volt egy videóban, úgyhogy nem fogok kóstolni, csak rakok bele egy kis bazsalikomlevelet, és a második pedig az, amit múlt héten is vettem, saláta. Ugye reggel megettem azt a hamburgert, most valami könnyűre vágytam, viszont ma lesz még egy kis fán kis desszertnek. Úgyhogy ez van, ez a mai gyors ebéd, holnapra, amit ma vásároltam, mert voltam bevásárolni, májat, azt kihagyom olvadni, úgyhogy holnap valami májas ételt fogok enni. Úgyhogy ennyi a mai ebéd, jövök vissza a másodikkal, ami egy könnyű saláta. Na és akkor itt is vagyok a másodikkal, ami a szokásos saláta. Ó, de imádom, az új kedvencem, jó étvágyat, van benne pirított kocka, csirkemell, sajt, öntet és saláta. Szóval egy kis délutáni nasi Lidl fánk, mindjárt beleharapok és megnézzük milyen.
Hát én most itt vagyok kivételesen a nappaliba. Eperlekváros. Nagyon finom. És egy kis saját termés erdei szamóca, ez pedig a vacsora, hotdog, sajttal, ketchuppal, mustárral, majonézzel, kifliben. Szép jó reggelt, sziasztok mindenkinek! Reggeli, airfryerben egy ilyen pizzás háromszög, igen, megpirítva, jó meleg, egy pohár őszi barack ital, ebédre pedig ma nagyon finomat fogok készíteni, rántott májat, 1000 éve nem volt, még tavaly előtt volt utoljára a szülinapom, ha jól emlékszem, tényleg régen készítettem, lesz hozzá rizibizi, úgyhogy jövök majd vissza a fotókkal. Készül az ebéd, rántott máj, rizibizi és bazsalikomos paradicsomsaláta. Sziasztok! Elkészült a mai ebéd, ami nagyon egyszerű, rizibizi és rántott máj, egy kicsi paradicsom salátával, szedek és kóstolunk és ízlelünk és minden, ami kell. 2 napra készült, 4 kiló máj, tehát akkor most ilyen 12,5 deka máj, de az több egyébként, az akkor holnapra lesz. A paradicsom saláta csak mára készült, van még ugye rizibizi, csak én szeretem, senki más, úgyhogy csak ilyenkor tudok enni, mikor nincs itthon senki. Kóstolunk, tesztelünk. Paradicsom saláta nagyon egyszerűen készült, most egy 5 perc alatt raktam össze, paradicsomot vékonyra karikáztam, sóztam, borsoztam, külön egy kis edénybe csináltam vizet, öntöttem vizet, ecet, minimális cukor, ezt ráöntöttem, és meghintettem friss bazsalikommal, amit ugye így felszaggattam ilyen vékonyra. Rántott máj pedig liszttojás, zsemlemorzsa, előtte sóztam, rizibizi pedig a szokásos sós, bors, rizs, lepirítva minden, megy petrezsem. Na kóstoljuk, mert már nagyon éhes vagyok. És most, ha nem haragszotok, mert a máj egy nagyon megosztó étel, én most kiszámolom, hogy mennyibe került ez a mai ebéd. Ugye fél kiló máj 500 forint, negyed kiló máj 250. Én negyed kilónak a felét teszem, tehát vegyük 125 forintnak a májat. Egy paradicsom legyen 100 forint, a mostani árak mellett 225, és a rizs, hát most 600 forint volt egy kiló, ez lehet, hogy van 10 deka 2 napra, szóval legyen mondjuk 100 forint az is, de szerintem akkor sokat is mondtam. Úgyhogy nagyjából egy ilyen, ha jól számoltam, akkor 325 forintra jött ki az ebéd. Ja, a borsót nem számoltam bele, legyen akkor 400 forint maximum. Szóval 400 forintból egy komplett másodikat készítettem el, ami nagyon finom, úgyhogy mindjárt meg is kóstoljuk. Mert ma reggel kíváncsiságból felmentem az eFood oldalára, mindig onnan rendeltem régen a kaját, mikor irodába dolgoztam, meg úgy mindenki, és hát igen, az nem mostanában volt. Én akkor rendeltem ilyen 550-600 ér egy fél adag másodikat, mindig azt tettem benne az irodába, és azt láttam, hogy az a fél adag második most 1200 forint. Hú, úgyhogy jó felmentek ezek az árak. Na nézzük először a májat. Jól néz ki. Nem szótlan, mert be lett sózva. Hú, gyerekek, ez nagyon-nagyon finom, minden frissen készült. Házi panírba, úgyhogy nagyon-nagyon szuper. Nézzük meg a paradicsom salátát. Párom nagyon-nagyon szereti, és a gyerekek meg nem. Én meg már 1000 éve nem ettem. Na. Hú, de jó. Intenzív bazsalikomos. Egy kis hagymát elbírt volna, vagy fokhagymát, de már nem akartam azzal vacakolni. Így is jó lesz, kis könnyű. Holnap nem főzök, holnapra is maradt, úgy készítettem. Este nem tudom, mi lesz a vacsora, mert délután elég sok lesz a tanulnivalónk, témazáról készülünk töriből. Istenna már! Vacsira virslitettem zöldségekkel, sajttal és kenyérrel.
Jó reggelt, sziasztok, reggeli császárzsömle, 2 szelet parizer, mert nem fog járni 2 nap múlva, úgyhogy enni kell. Aztán sajt, paprika, paradicsom, uborka, megy rá mindjárt ketchup, mustár, majonéz, ígyni. Ebédre pedig van még máj, rizs, majd valamit még eszek hozzá, egy kis savanyúságot. Sziasztok, mutatom a mai ebédemet. Na hát itt is vagyok a mai ebéddel, ami nem más, mint a tegnapi rántott máj, volt még egy nagy darab, egy kis rizi-vizi, és van ez a jó kis roppanós, nem loszlopi, hanem vecsési savanyúság. Ez a mai ebédem, holnap pedig megyünk a vásárba, ott fogunk ebédelni, a fiúk utálják. Párom is, Marci tavaly volt, mondta, hogy köszöni szépen, idén nem szeretné jönni, anya most nem ér rá, úgyhogy ketten megyünk Vivikével. A terv az pedig azért mondom el, most már holnap biztos nem lesz erre időm. Lángost teszünk, kukoricát, vattacukrot, szóval mindenféle zsíros, egészségtelen cukros dolgot. Este pedig még gyrost csinálok, úgyhogy azzal jövök majd vissza nektek. Vacsira gyrost csináltam, most kivételesen filézett csirkecomból, ami Maci kívánsága volt, és nagyon ízlett mindenkinek. Volt hozzá sült krumpli, zöldségek, csináltam házi 1000 szigetöntetet és sajt, mindenki díszítette magának. Másnap a Mihály-napi vásárban voltunk Vivivel, ahol ettünk mindenféle nem egészséges dolgot, például lángost is, voltunk a Mekiben is, és vacsorára pedig ilyen tarhonyás húsit készítettem, amihez osönös uborka salátát ettünk. Reggelire fokhagymás vajaspirítós tettem zöldségekkel, sajttal és naturjoghurttal. Ebédre készítettem egy kis kapros zöldbablevest, a második pedig töltött káposzta volt, ugye a múlt héten is az volt, de ami megmaradt lefagyasztottam, úgyhogy most csak elővettem és mikróztuk. Délután még ettem egyébként egy pár dolgot, például egy ilyen túrós palacsintát. Estére pedig készítettem egy kis retro szendvicset is. Sziasztok mindenkinek, és szép jó reggelt kívánok! Ma hétfő van. Tegnap ugye elfogyott minden, este a gyerekek még ettek, még volt egy darab töltött káposzta, azt Vivike megette, előtte evett tarhonyás húst és Marci is, mi pedig retro szendvicset ettünk. Ma van még egyébként zöld bableves, de nem biztos, hogy fogok enni. Ja, és mit akartam mondani, hogy tegnap ilyen evős nap volt, ti ezt nem láttátok, de így ebéd után nagyon-nagyon hamar ebédeltünk. És nem tudom, mostanában töltött káposztától nem is lakok jól, mert nem eszem meg a bundáját, valószínű, úgyhogy délután még ettem palacsintát, chipset, túrórudit, nem szoktam ennyit enni, de ilyen éhes nap volt. Most pedig melegítek egy kis bolonyai spárnát az airfryerbe, a fagyasztóból vettem ki, ilyen mencs megcsomag, és mondom, ebédre valamit csinálni kéne. Gyerekeknek bolonyai lesz, azt kértek, estére, úgyhogy nekünk pedig nem tudom, valami, ott a rengeteg krumpli. Lehet, hogy valami tepsiset, majd még meglátom, úgyhogy jövök vissza. Itt is vagyok, bolonyai spárna, naturjoghurt, jó étvágyat! Na sziasztok, itt is vagyok az ebéddel, mutatom, hogy mi lesz ma. Ilyen kisebb krumplikat megfőztem, aztán beraktam ebbe a kis serpenyőbe, pici olajon meg fogom sütni, raktam rá kakukkfüvet, sót, borsot, fűszerpaprikát, és fogok rárakni, hát ilyen fokhagymás saláta öntett port, fokhagymaporként, mert ezt úgyse fogom salátába elhasználni, lepirítom, és akkor lesz hozzá egy kis párolt ilyen főtt bébirépa és csirkemell. A répát előfőztem, belerakom az airfryerbe, rakok rá egy pici sót, borsot, egy pár percig sütöm, aztán mézzel fogom egy kicsit összekeverni. Amíg sül a hús és a répa, addig én meg is eszem a tegnapról maradt zöldbableves egy részét. Még marad holnapra is, úgyhogy jó étvágyat nekem!
Na, elősült a répánk, nem tudom, hogy miért fehéredett így ki. Megy rá egy kis méz, és még egy pár percig sütöm. Fogok készíteni egy mártogatóst, ami félig tejfölből lesz, és félig naturjoghurtból, mert ezek vannak megbontva. Mivel ez nagyon kevés volt, bontok még egy naturjoghurtot. Na, ebbe most fog menni oregano, petrezselyem, pici olívaolaj, ízlés szerint só, és minimális citromlé, lehetne fokhagyma is, de nem lesz, mert a krumplinkon jó sok fokhagyma por van, úgyhogy ez egy ilyen naturálisabb lesz. Ez majd szépen megy a hűtőbe egy kicsit aludni, hogy összeérjenek az ízek. Jól összekentem. Elkészült a mézes répa, mindjárt kitálalom. Na, minden el is készült, nagyon-nagyon jól néz ki, hatalmas adag, ez egy hatalmas 32-es pizzatányér, szóval ma ebédre fogok enni belőle én is, de inkább vacsorára készítettem, szóval ebédre nem fogok olyan sokat. És akkor fordítom a kamerát. Itt is lenne. Egyébként a saláta az van 2 csomag, szóval ezt csak dísznek raktam oda, hogy mégiscsak egy kis színharmónia legyen már itt. Úgyhogy aki akar, még eszik majd mellé salátát, mert van itthon 2 csomag. Tényleg szerintem nagyon-nagyon jól néz ki. Ugye itt van hozzá a mártogatós, és akkor itt van ez az egyszerű étel, ami nagyon-nagyon fincsi lesz. Úgyhogy hát majd jövök vissza a kóstolással. Na, sziasztok! Eljött a kóstolás ideje. Később vagyunk, mert én azt a bablevest azt 10:30 körül ettem, és most pedig 4:45 van, úgyhogy már most egy picit éhesebb vagyok, és akkor egy kicsit szedtem magamnak. Bőven maradt még estére, és én fogok hozzá enni egy kis szósz, közben rotyog a bolonyai a gyerekeknek vacsorára. Na, szedtem egy kis solalt a dísznek, és akkor jöhet a taste test. Hey. Na, itt az étek. Képzeljétek el, ez a tányér, 6 darab, mert nem tudom, hogy fog elhallatszódni a rotyogástól, 6 darab volt 1000 forint a Mihály napi vásárba, és hát pont ilyen szürkét vettem, ugyanolyan színű, mint a konyhabútor, nagyon örülök neki. Volt rózsaszín, zöld, meg több 100 fajta. Kicsi, lapos, csészék, stb. Úgyhogy mindig úgy vagyunk vele, hogyha elkezdjük bepakolni a mosogatógépbe a tányérokat, és teli van, akkor már nincs lapos tányér, sokszor mélybe lesszük a másodikat. Hajgumit levettem, közben nagyokat nyelek, hajamat eligazgatom, mert nem vagyok most a legszebb formámban, de hát ha főzök, én nem szoktam sminkelni. Na, nézzük meg először ezt a mézes répát, amit láttatok, hogy készült. Nagyon-nagyon finom, nagyon nem érződik rajta a méz, mert nem sokat raktam rá. Aztán jött a krumpli, ami ilyen kicsi krumpli volt alapból is, mondom, akkor így egyben megcsinálom, még sosem csináltam úgy. Hari? Hú, ez nagyon-nagyon finom. És akkor a husi, pedig nató csirkemell, ja, öntett, majdnem elfelejtettem. Azt rakok mondjuk ide, és abba fogom belemátogatni a krumplit. Wow! Nagyon-nagyon szeretem ezt a párosítást, amikor több a köret, mondjuk a saláta, a zöldség, mint mondjuk maga az ilyen krumplis köret. Na, most ezt jól megmondtam. Szóval szeretem a színes a tányér, és többféle ízvilág és feltét van itt, illetve hozzávaló. A vacsora is ez lesz. Isteni finom minden. Holnap pedig szerintem túrógombócot, szilvás gombócot fogok készíteni, és nudlit, de majd jövök vissza a fotókkal. Nagyon-nagyon finom. Gyorsan elkészült, egyszerű. Én még drágának sem mondanám ezt az ételt, és abszolút egészséges. Úgyhogy most ehhez volt kedvem. Nem mindig van ilyen kedvem. Sőt, nagyon ritka, hogyha így szeretek így szépen, főleg egy hétfői nap ilyeneket csinálni. De most volt. És meg is ragadtam az alkalmat, hogy okés,
Úgyhogy elfogyasztom, aztán jövök vissza majd még a fotókkal, videókkal. Picit itt visszatérek a kóstolással, amit el kell, hogy mondjak, hogy ez annyira jó ez az étel, mert a krumpli kívül ízes, nagyon-nagyon fűszeres, mikor beleharapunk, ugye belül csak krumpli íze van, és a natúr csirkemell nagyon jól passzol ez a joghurtoshoz is, úgyhogy ilyen igazi ízkavalkád van a nyelvemben, illetve a számban. Imádom. A gyerekek vacsia ugye bolonyai volt, amit most így egybe raktam, mi pedig még ettük az ebédről, megmaradt ezt a csirkés, krumplis, répás dolgot, ami nagyon ízlett a páromnak is. Sziasztok! A mai reggelim egy vajas pogácsa, amiben már Vivike evett az úton. Amúgy magamnak vettem, de tudjátok, mindig megkívánják. Bármit is vesz az ember. A múltkor így jártam a hamburgerrel, most a pogácsával. Torsonka, sajt, uborka és egy joghurt, ilyen kis kórházias menü. Szerintem tényleg a kórházba is ilyeneket adtak, legalábbis így szülés után. Úgyhogy ez van, ebédre pedig lesz majd egy kis gombóc és nudli, jövök majd vissza. Sziasztok! Épp egy IKEA-s videót forgattam, és hát nézem, basszus, 11 óra, ebéd sehol. Reggel már kifőztem egy adag krumplit, még jó, hogy kihűlt, mert ma szilvás gombóc és nudli készül, úgyhogy megyek, készítem is. Na, felraktam főni a nudlit. Ennyi tészta maradt nekem, ebből lesz szilvás gombóc, úgyhogy barátnőm küldött házi szilvát, le volt fagyasztva. Így fagyosan belerakom, picit cukorros, jó napot. Még soha nem csináltam, de nem kell ezt túl bonyolítani szerintem. Na, el is készült a nudli, ami nem nagyon látszik, de van benne bőven 4 szilvás gombóc. Ja, és érdekesség, nincs benne tojás, valaki írta múltkor tök fölösleget, szerintem nagyanyáink se használtak, szóval csak krumpli liszt, gyorsan dolgozni, szaggatni, bele a meleg vízbe, nem kell ezt túl gondolni. Életem első szilvás gombóca, nézzétek meg, nincsen szétszakadva, szóval na, mindjárt jövök, kóstolunk. Cserébe így néz ki a konyha romokban, mert én így szoktam főzni, úgyhogy el kell pakolnom most. Mielőtt kóstolunk, előtte én megeszem még az utolsó tányér zöldbableves, és szerintem ez így pont illik is a kettő egymáshoz, igaz, hogy ez ilyen pénteki ebédnek tűnik. De tegnap jobb ebéd volt, ma nem olyan jó, mert nincs benne hús, de én azt is szeretem, úgyhogy jövök vissza mindjárt a gombóc kóstolással. Na hát itt is vagyok a kóstolással, ki is kapok gyorsan, hát elég nagyok ezek a gombócok, 2, de szerintem nem fogom megenni, majd meglátom. Életem első gombócai, mármint ilyen szilvás. Nem szoktam már venni ilyen Mirelit gombócot, régen vettem. Azzal se volt semmi gondom egyébként, mert gyorsan kész van, de olyan brutálisan felment az áruk, hogy nem vagyok hajlandó érte adni annyit, ráadásul úgy, hogy a szilvás gombócot csak én meg párom szereti, a gyerekek csak a túrósat. Tálalás, egy kis porcukor, Temus porcukorszóró, na, akkor vágjuk is fel, nézzük meg így random, hogy milyen lett az egyiknek a belseje. Ott a szilva. Szerintem mikor Marci olyan 4 éves lehetett, akkor ettem utoljára házi szilvás gombócot. Azt se én készítettem, úgyhogy mindjárt meg is kóstoljuk, és hát remélem, hogy finom lett. Ebben most pont nem jutott szilva. Tudom, úgyse fogjátok elhinni, de nagyon-nagyon finom lett. Viszont szerintem ebbe egy egész szilvát simán rakhattam volna. És akkor most megkóstoljuk így a szilvát. Nagyon-nagyon finom. Ugye ez egy fagyasztott szilva volt, és ugye ezt úgy csináltam, hogy csak beleraktam és úgy főztem meg. Nagyon-nagyon szuper. Finom lett. Gyerekeknek estére ott van a nudli, ők szerintem nutellát fognak rácsepegtetni, illetve van még nekik egy nagyon-nagyon pici bolonyai, egy ilyen mini adag. Nekünk pedig estére szerintem görög sali lesz, meg még valamit kitalálok mellé. Megveregetem a hátamat, mert azt gondolná az ember, hogy ez egy ilyen olyan nehéz valami, de nem. Nekem sikerült, akkor szerintem nektek is, meg bárkinek. Mutatom, a másodikat szépen szét tudtam vágni, és gyönyörű, gyönyörű.
Estére nekünk volt egy ilyen kis görög salátaszerűség, illetve airfryerben sült ilyen fokhagymás joghurtos alapú meleg szendvics felvágottal és sajttal, a gyerekek pedig a túrógombócot, illetve a nudlit ették. Szép jó reggelt kívánok! Utolsó napi étkek jönnek, 15-e van, úgyhogy ma lezárom ezt a részt. Reggeli kifli, akkor szalámi, uborka most, nem zöldség, csak savanyúság, sajt, ketchup, és majd jövök vissza az ebéddel, ami nem tudom, hogy mi lesz. Na hát ebben a részben nem durrantok utolsó ebédként valami nagy dobást, paradicsomleves, zacskós, mert 1001 dolgom van. Majd fogom is részletezni szerintem az egyik videóban. Úgyhogy megy rá egy kis bazsalikomlevél, vagy sem, mármint hogy részletezem, vagy sem. Holnap jelenésem van egy helyen, arra kell egy kicsit előkészülnöm, hajat mostam, közben videót gyártottam, még ma fel se sepregettem meg, semmi, pedig dél van. Körbemet akarom rendezni, úgyhogy van dolog. Illetve felírtam még egy pár tennivalót hétvégén, a Marcinak van ugye a szülinapja, meg ballagással kapcsolatos dolgokat kellett intéznem, úgyhogy van dolog. Jó étvágyat, mindjárt hozom a másodikat. Ja, a pizzát is gyúrtam be, úgyhogy na. Itt is vagyok a másodikkal, savanyú krumpli főzelék, ezt most készítettem, és a fagyasztóból vettem ki egy kis pörit, mindjárt mutatom. Íme az egyszerű második, pörköltes kanállal beletúrunk, kis lecsepegtetve, tudjátok, mint ahogy az oviban adták, 4 szem hús volt, ennyi jutott mára, elég is lesz, úgyhogy jó étvágyat nekem! Vacsira, illetve másnap reggelre hoztam a pékségből egy pár dolgot este, úgyhogy ezt ettem. Én egy hamburgert választottam, a következő részben pedig folytatom a reggelivel, ami ebből a pékségcsomagból lesz. Ennyi lett volna már ez a videó. Ha tetszett nektek, akkor dobjatok egy lájkot, ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Köszönöm, hogy megnéztétek, próbáltam hosszabb kóstolásokat belerakni. Találkozunk egy következő videóban. Sziasztok!